Most DJ Kinget hallhattátok? Nem számít az ő neki, hogy érdekel vagy nem tetszik? Hallottok? DJ King az én nevem. Kezdődhet. Özvegy asszony, király, vagy csak egy kurva? Honnan jöttél, mi a neved, mit számít az úgyis véged, végre végé az illetnek, ez már nagyon jó dolog, mindnek élni úgyis egyszer mind meghalunk. Az élet nem álom, arra már rég rájöttél, kisgyerekként kezdted és már felnőttél lettél az életed. Egy tragédia. Elvesztettél mindent, amit kerestél. Ne, kikopogtatod az ajtón. Ne dobogj a busz, felnyúlok az ajtón, kiszedlek a trucci. Mondom én neked, az én véleményem. Kiütöm a szemedet és kiszedem a beledet, összeverlek én téged, akkor mondod nekem, kicsit csak hülye gyerek. Mit csinálok most ezzel a szargéppel, azt csináljak allám valami másik gép. Ne dadugjál, te kicsi buzi. DJ King, mondd a neved, elmondom én neked, hogy ezt elhiszed. Honnan jöttél, mi a neved, nem számít már, úgyis véged. Tetszett rögtön, akkor azt jól tetted, ha nem tetszed, akkor miért hallgattad be? Na, itt a véget hús előre, remélem, hogy valamit értettél belőle.